Sziasztok emberek, én Ábel vagyok, és itt vagyok egy újabb Minecraftos videóval, amiben egy survival sorozatot fogok elkezdeni. Hát, akkor kezdjük is el. Ugye telefonon játszom, ezért ugye nem ugyanaz a játék, mint mondjuk gépen, ezért nem írok szidot, én túléléssel játszom. Névnek pedig, hogy survival sorozat. Azt írom. Na igen, és akkor játszunk. Kezdjük el. Na, ugye nemrégiben feltöltöttem egy videó a játékok telefonra kettőt, és egyből, tehát utána egy 30 perccel a Smart utána az egyik valaki, aki megnézte a videómat, ö, mondta, hogy nyugodtan nézzem meg a csatornáját, és jobb lennének a videóm, hogyha vágnák alá zenét, és hogy nagyon, vagy hát, hogy az ő zenéik nyugodtan alárakhatom, úgyhogy most az ő zenéje szól alatt. Gondolom, hogy ő csinálta, vagy ő mixelte, nem tudom pontosan, de igazából kezdjünk is akkor fát vágni itten. Aztán én erre úgyhogy az alap dolgokat megtervezem, és ilyen 10 perces videókat szánok. Úgyhogy igen, remélem, hogy jó lesz. Elnézést az esetleges lagokért, de mindenkivel előfordulnak, már nem túl erős a telefonom. Úgyhogy igen. Csinálom is a fát, crafting table-t. Így szerzünk követ. Ö, 10 perces 10 perces részeket gondoltam, ugye, ahogy mondtam, és hogy lesz majd videó Krisszel is, vagy éppen Anitával, vagy valaki ismerősömmel, úgyis majd fogok csinálni élés sorozatot, ami egy. És igen, és akkor lehet, hogy ugyanúgy fogunk játszani. Na, mindig. Erre a részre azt terveztem, hogy ugye így az alapokat elkezdem a játékokba, ugye szerzek követ, cuccokat csinálok, és akkor úgy akartam, de nem tudom, hogy mi fog kisülni belőle. Mindegy, szerintem először házat fogok majd építeni, úgyhogy most egyből csinálok is egy ilyet, igen. És akkor vágjunk fát gyorsan. Jó egyébként, hogy ilyen jó helyre dobott, mert ugye szeretem az ilyen sötétebb színű fákat is, mert jobb szépeket lehet belőle építeni, és ráadásul szép ezzel az ajtó is, mert ugye ilyen jól néz ki, dizájnos, és ja, szerintem nagyon szép. És hát igen. Majd lehet, hogy ki fogom vágni az ilyen favágós részeket, mert az eléggé unalmas lenne. Sajnos, de mert nem akarlak titeket untatni ezzel, hogy én itt fát vágok. Úgyhogy igen, majd részekben ilyenek, hogy kivagdosom, és ugye lesz néhány vágáska. Jó van. Aztán ja. Majd tervezünk vlogokat, ilyen kihívás, meg ilyeneket. Remélem, hogy meg is fog valósulni, csak sajnos nagyon rossz a telefonom kamerája, úgyhogy majd vennem kell egy kamerát, hogy tudjak videózni. Úgy kamerával is ne kelljen telefont mindenhova hurcibálni.
van is már rengeteg fánk, vagy hát nem rengeteg, de van már 33, plusz 4 olyan, hogy hívják ezt, tölgyfa. Ja, és ha valaki le akarja tölteni telefonra a Minecraftot, akkor Aptoidét árulom, vagy Aptoidét ajánlom neki, mivel ott már nagyon fejlettre van, nagyon fejlett csinálta meg a illető, aki éppen frissítgeti, de tényleg nagyon jó lett. Már van magyar is, nagy magyar, milyen neve? Tehát magyarra lehet. Mark 8, azt hiszem, igen, Mark 8 az, aki ezt csinálta. Hát szerintem nagyon jól megcsinálta igazából. Szinte minden le van magyarra fordítva, és majdnem ugyanolyan, mint hogyha gépen játszanak, csak ugye telefonon is kisebb, és nincs az a billentyűzet meg egér, de azon kívül ugyanúgy át lehet állítani a magyarra, meg ilyenek. Mindegy. Na, azt hogyan vágjam ki onnan? Ha így elérem. Van érve, kivágtuk, és megvan 64 fa, viszont én még elhasználom ezt a fejszét. Úgyhogy ja, elhasználom, majd ja, elkezdeni a házat, és hát az alapokat leteszem, hogy legyen mire építkezni utána. Na, hol is van? Ott van a crafting table. Igen. Kezdjük el ide kiépítem, elkezdeni építeni erre a kis ilyen. Na, ilyen kis téglalapszerű lesz majd a ház, és hát az alapja legalábbis. És úgy akarom, mindjárt meglátjátok majd, hogy még szerzek olyan tölgyfa kell még, mert az nincsen elég most. Így ez itt tökéletes, perfekt. Nem, egy picit még arra kihúzom. Ilyen 10 perces videókat fogok tervezgetni, viszont nem tudom már, hogy hányszor mondtam el, úgyhogy sajnos a 8. percnél járunk már, úgyhogy nem sokára be fogom fejezni majd, de majd jön az újabb rész, úgyhogy nem kell sokáig várni se. Túlzottan ilyen, na. Akkor vágjunk innen ilyen kis tölgyfát. Csinálj. Itt van ilyen. Ez az. Na. Szedtünk egy kis tölgyfát, még kell szerintem egy 2-3-at kivágok még, és akkor utána majd megyek vissza a házhoz, és akkor megcsinálom, mit akartam. Na, menjünk is, 20 darab fa elvileg elég lesz, hogyha úgy számolom, 4, igen, 4x4, 16, igen, pont elég lesz. Sőt, még 4-gyel több is lesz, ami csak jól jön. Így. Így. Akkor teszünk még ide. 3, 4. És bassza meg ide pont 4 fog jutni. Ezt nem hiszem el.
Jól van. Még egyet vágok. Egyetlen egy kockát, aztán akkor megyek is. Na, srácok, viszont szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Én Ábel voltam, sziasztok!